Így nézett ki az ISIS pusztítása előtt, és így néz ki most. Úgy tűnik, hogy időhurokba kerültünk, és ugyanaz ismétlődik kis változtatásokkal. Itt például Craig de Chevalier-nek kéne látszani, de nem látszik ez a kis módosítás. A macska az pontosan ugyanúgy ül, mint pár nappal ezelőtt. Szóval azt történt, hogy megérkeztünk Homs városába este 8 körül, és az a szállás, amely le volt foglalva, azról kiderült, hogy ez úgy nincs, túlfoglaltak, úgyhogy vissza kellett ide jönnünk. Ez egy 50 kilométeres út, ami egy órába tellett, úgyhogy most ennyivel vagyunk messzebb kelettől, arra megyünk, Palmyra városába. Falafel készítés következik, ezt a billentyűt így lehúzzuk. Fogunk először a vízbe, nem figyeltek rendesen, vízben leszedjük az előzőről a maradékot. Ezzel ide bepakoljuk az anyagot, nem jó. More, right? Yes. Like this? Yes. It's getting better. It's good now? Yeah, it's good. It's up and now, yes. Ide bele nyomja az ember az ujját, és most ide. És most a jól megérdemelt munka eredménye, a saját gyártmányú falafel. Na jó. Viszont nem az, ez nem pont az, amit én készítettem, de ilyen a prototípus. Egyébként itt végig a szír hadseregnek a védőállásai vannak az út mentén. Az ISIS néha erre támadt az elmúlt években. Ez egy 50 fontos, a háború előtt $1 ért egy ilyen, tehát 2011 körül, most pedig 2300 font $1, több mint 100-szoros, vagy inkább 150-szeres. Ezen az úton végig az út mentén kiégett katonai járműveket látunk, vagy például csapatszállító autóbuszt kiégve, az ISIS támadásainak az eredménye. 2017-ben sikerült csak végleg kiverni innen az ISIS-t, akkor már orosz segítséggel a szír kormánycsapatok akkor zavarták el végleg az Iszlám Állam nevű alakulat harcosait. Szóval itt vagyunk most már egész közel Palmyrához, itt látszik a kiírás, és az iraki határ is abban az irányban van, azért az még kicsit odébb van, és ez a rész, ez egy kiváló lehetőséget nyújtotta az ISIS-nak arra, hogy onnan a hegy oldalakról lövöldözzön az itt lévő autókra. Ennek a nyomait látjuk itt például, meg ott távolabb is. Szóval Palmyra már csak egy 7 kilométer abban az irányban.
itt pedig a szír hadseregnek a védművei. Itt van ez az oszlop, ahol kivégezte az ISIS a régész professzort, aki felügyelte korábban Palmyra ásatási területét. Ott van Palmyra ókori városa, Estad Mur, a modern város, és most megnézzük itt ezt a múzeumot, amelyet az ISIS igazából elpusztított. Nézzük meg, mi maradt meg belőle. Ő itt mögöttem Khaled al-Assad, professzor Khaled al-Assad. Ő volt ennek a múzeumnak az igazgatója, és az ISIS 83 éves korában meggyilkolta, lefejezte azon a téren, annál az oszlopnál, amelyet az előbb mutattam, bent Tadmur központjában, és utána a holttestét idehozták. Kínozták azért, hogy elárulja, hogy mi történt az itteni kincsekkel, hova szállították őket, hova vannak elrejtve, ő pedig nem volt hajlandó ezt elárulni, tehát mondhatjuk, hogy a tudomány és a régészet egyik vértanújáról és hőséről van szó. Itt több könyve is található, itt is láthatjuk, itt is az ő nevét látjuk, Khaled al-Assad. Itt látható a palmyrai Bál templomnak, Bál istenség templomának az egykori makettje. Hát sajnos nem csak ez a makett semmisült meg, hanem maga Bál temploma is. És az is látható, hogy az ISIS harcosai minden arcábrázolást, minden emberábrázolást megsemmisítettek, amit csak értek. Itt is látható, illetve itt is, és itt is. Látjuk ebben a másik teremben, ahogy egy sírról származó kettős szobor megmaradt, mind a két fej viszonylag épségben, de ez nem itt volt a múzeumban, hanem valahol innen messzebb találták meg már az ISIS kivonulása, kiűzése után, és azt feltételezik, hogy ezek azért maradtak éppen, hogy el tudják adni a fekete műkincspiacon. Hát ez nagyon szomorú.
Itt a palmíraiak egyik temetkezési módszere volt, hogy ilyen temetkezési tornyokban, ilyen szépen mívesen kialakított temetkezési tornyokban helyezték el a családtagok hamvait. Sajnos ezeket itt az ISIS felrobbantotta, ahogy ezt is itt például. Tehát nem a föld alatt voltak itt a sírok, ellentétben azzal, mint amit például Amritban láttunk, ahol szintén van egy temetkezési torony, de alatta van a sírkamra. Itt magában a toronyban voltak elhelyezve a halottak hamvai. Ez egy másik temetkezési hely, itt a föld alá temették a halottakat, illetve az ő hamvaikat, és az ISIS bunkerként használta ezt a létesítményt. Láthatóan befedték egy ilyen fémtetővel, arra földet hordtak, és ott pedig láthatjuk a homokzsákokat, amelyek akár a repeszektől is védték azokat, akik ott bent voltak a temetkezési helyen. Nézzünk be! Szóval ez minden bizonnyal egy első-második századi, az első és a második század fordulójáról fennmaradt temetkezési hely, amelyet aztán az ISIS a 2015-16 körüli polgárháborús viszonyok között a saját bunkereként használt. Tehát bejöttünk onnan föntről, ott van egy ilyen fő terem, és innen nyílik balra és jobbra egy terem. Nézzük meg először ezt. Tehát itt láthatjuk, hogy ide temetkeztek a korabeli előkelők. Itt volt például a családfő szobra, ezeket is az ISIS lefejezte, itt a többi családtag szobrai végig. Ide fellépek, akkor ott bent láthatóak a sírhelyek. És most, hogyha átmegyek a másik oldalra, akkor láthatjuk a baloldali kriptát. Itt is a falak díszítése eltávolítva, és végig befalazva ezek a kis urnatartók. Amikor a tír hadsereg visszafoglalta ezt a területet, akkor fedezték fel, hogy itt az egyik befalazott rész mögött megmaradt egy szobor, azt valamiért ott hagyták. És így jutunk el ide, ebbe a központi helyiségbe, szintén egy sírkamra, ahol még a párnákat is láthatjuk, ahol az ISIS katonái pihentek. És itt van egy ilyen külön járat, amelyet állítólag az ISIS harcosai vágtak, és ott úgy bukkantak rá később további temetkezési helyekre itt benn. Állítólag, ahogy az ISIS próbálta kiszélesíteni ezeket a járatokat, találtak sírokat itt véletlenül. Például itt látszanak is csontok. Az ISIS irodája. Ez nagyon érdekes volt, és egyben nagyon durva, de valahogy mégiscsak egy jó érzést ad az, hogy ennyi szörnyűség után is még áll ez a sírkamra.
Ezek pedig egy fürdőnek a maradványai. Itt érkezik a természetes forrásból a víz, és ott pedig folyik tovább a város felé, ahol szintén lehet használni ezt a vizet. Tehát jó meleg. Tehát arra van a város, arra fele megy tovább a víz, és onnan érkezik 600 méterre. Onnan. Erős a szórt fény. Onnan érkeztünk a Nekropolis, vagyis a temetkezési város és a fürdő felől, és ide érünk Palmira központjába. De kik is voltak ezek a palmiraiak? Azt tudjuk, hogy ez a terület Krisztus előtt 312 óta tartozott Nagy Sándor utódai a szeleukidák uralma alá. Na de itt már sokkal korábban létrejött egy jelentős civilizáció. Egyfajta ötvözete volt ez arámi, amorita és arab civilizációnak, kultúrának. Kialakítottak egy sajátságos saját nyelvet is, és saját írást is. És azért lehetett ez itt, mert itt volt egy jelentős oázis a kereskedelmi útvonalak, karaván útvonalak mentén. És mint ilyen, a Sejem útnak is ez egy leágazása volt, Damaszkusz, illetve a tengerpart felé. A hellenisztikus korszak, ahogy ebben a térségben ez így jellemző, azzal ért véget, hogy a rómaiak elfoglalták ezt a várost is. Ez Krisztus után 64-ben következett be, és onnantól egy jelentős római város volt, míg nem 270-271 környékén fellázadt ez a terület, és létrehoztak egy önálló palmirai birodalmat, amely olyan sikeres volt, hogy még Egyiptomot is egy időre el tudták foglalni, tehát létrehoztak itt egy olyan birodalmat, amely egészen a mai Ankarától, Törökország fővárosától, akkor Anküra, egészen felső Egyiptomig, és értelemszerűen eddig Palmiráig is eltartott. Ennek a vezetője pedig egy legendás királynő volt, Zenóbia. Zenóbia királynő, ő volt a palmiraiak császárnője. Zenóbia királynő vagy császárnő remekül ki tudta tehát használni a római birodalom időleges meggyengülését, de aztán Aurelianus császár felül kerekedett az anarchián, és sikerrel visszafoglalta ezt a területet Egyiptommal egyetemben. A nyugat-római birodalom összeomlása után természetesen itt is Bizánc lett az úr, utána jött a muszlim hódítás, az arabok, idővel az 1500-es években török uralom alá került ez a terület. A 20. század, az első világháború után francia mandátum terület volt, és hát egy szomorú epizód következik, amikor 2015 és 2016, sőt még 2017 elejéig az Iszlám Állam nevű alakulat, vagyis az ISIS volt itt az úr, és hát pont ahol most megyünk a színházban, itt például rendszeresen kivégzéseket hajtottak végre. Volt, hogy egyidejűleg több szír katonát, volt egy olyan alkalom, amikor 41-et végeztek itt ki, és egyébként beterelték itt Tadmur lakosságát a nézőtérre, hogy ezt a szörnyű eseményt végignézzék. Sokrán. Szóval ez az a színpad itt, a római színház színpada, ahol az ISIS nagyon sok embert kivégzett. És egyébként 2016-ból van egy videó, amikor miután a kormányerők orosz támogatással visszafoglalták ezt a várost, Palmirát, egy orosz zenekart szállítottak ide, és ők játszottak itt egyfajta szimbólumaként annak, hogy visszatért a kultúra Palmira falai közé. Utána viszont az ISIS még egy rövid időre vissza tudta venni ezt a várost, és ezt a romvárost is, és akkor robbantották fel még ezt a részt is. Tehát, hogyha az ember megkeresi a YouTube-on, vannak videók arról, hogy az orosz zenekar itt játszik, akkor még sokkal jobb állapotban volt ez a színház.
Az interneten fellelhető borzasztó videók alapján például a kivégzendő szír katonákat itt felvonultatták, és letérdeltették őket, és utána ide lehajtották az emberek fejét, hogy itt a vér lefolyjon. Itt végig ezekbe a résekbe helyezték el az embereket, és ez mondjuk egy érdekes felirat itt. Ez azért elég erős élmény. És megnézzük a város agóráját, vagyis főterét, főpiacterét, fórumát. Szóval ez inkább a karavánok fogadó tere volt, és az igazi nagy agóra, ahol lehetett vásárolni, korzózni, ügyes-bajos dolgokat megbeszélni, az ez itt. Így nézett ki az ISIS pusztítása előtt, és így néz ki most. Ahogy Apámiában is láttuk, a fő oszlopsoron, a kolonádon, ezeken a kis teraszokon a város szempontjából kiemelkedő személyiségek szobrait helyezték el, és itt megfigyelhetjük, hogy görögül és arámi nyelven vannak kiírva a feliratok. És hát itt ez az impozáns oszlopsor, nem olyan hosszú, és nem is olyan magas oszlopokból áll, mint az apámiai, de nagyon szépen megmaradt. És hogy itt jövünk a fő oszlopsoron, innen is be tudunk menni a színházba elvileg. Ott. Végül is így praktikus, hogy a kolonádról is be lehessen jutni. Ez láthatóan erősen rekonstruált ez a dolog. Az ISIS által kivégzett főrégész Khaled al-Assad nagyon sokat tett azért, hogy Palmira felkerüljön az UNESCO világörökségi listájára. Nekem meg az az ötletem támad, hogy mi lenne, ha Magyarországon is elneveznének róla egy közteret, egy teret vagy egy utcát, ahogy egyébként a világon pár országban ez már megtörtént. Mondjuk egy olyan helyen, ahol valamilyen jelentős múzeum található.
Ott van mögöttem Bál temploma, tehát hogyha valaki onnan érkezett errefelé, akkor egy ilyen szép dupla kapun, illetve 2 darab tripla kapun jutott be a kolonádra, eközben nagyjából 30 fokot elfordult a Cittadella, illetve az Akropolis felé, és utána szépen végig tudott haladni ezen a nagyon szép oszlopsoron. És az a helyzet, hogy ezt a kapuzatot is felrobbantotta az ISIS. Itt láthatók a romjai, tehát innen hiányzik. Ugye volt egy kis ív, egy nagy ív, meg még egy kis ív, és ez duplán. Na most ennek a romjait, a köveit ide hordták át, és a szír kormány orosz régészek segítségével próbálja rekonstruálni ezeket az íveket. Itt láthatók a kapunak a maradványai. Hát szóval így nézett ki az ISIS pusztítása előtt, és most néz ki ugye így. Szóval itt látszik a kolonád, itt elfordult annál a kapunál nagyjából 30 fokot, és itt folytatódott tovább Bál istenség templomához. És érkezik egy orosz helikopter. Szóval ez itt Bál isten temploma, de az arab időkben megerősítették és erőddé alakították, tehát ezeket a falakat itt az oszlopsor alatt már az arabok építették, és utána pedig elkészült fent a Cittadella is, az is az arab időkből származik már. Így ez de jól néz ki. Mindjárt bemegyünk Bál templomába, de előbb mutatom itt ezeket a romos épületeket és falakat. Szóval itt egészen az 1930-as évekig éltek emberek itt Palmira romjai között, és csak ekkor a francia mandátum idején, amikor francia megszállás alatt volt Szíria, akkor telepítették ki innen a lakosokat. És hát nézzük meg a pálmákat. Ezekről a hatalmas pálmaligetekről kapta a nevét Palmira. Ugye onnan a hegyekből érkezik a csapadék, és itt létrejött egy oázis, amelynek köszönhetően sokan élhettek itt. És akkor most nézzük meg Bál templomát, legalábbis azt, amit az ISIS meghagyott belőle. Igazából csak egy ilyen főkapu maradt meg, a szentélyt felrobbantották. Ez igazán szomorú látvány. Itt állt Bál istenség temploma, szentélye, érdekes módon a kapu az megmaradt, az ISIS felrobbantotta. Bent állt egy dombormű, egy szobor, Bál főistenség középen, és jobbra-balra a segítői, a nap és a holdisten. Ez a dombormű, ez állítólag valahol megvan, remélhetőleg biztonságos helyre rejtették, és meg elő fog kerülni. Egy ilyen kis bejáraton érkeztek be azok, akik áldozatot kívántak bemutatni Bál istenség tiszteletére, és a helyi közönség pedig itt foglalt helyet ezeken a lépcsőfokokon, és amikor jött be az ember, akkor tudott így büszkélkedni, hogy tessék, én mekkora birkát hoztam, vagy akármit éppen hozott, azzal itt lehetett menőzni, és akkor az úri közönség adott esetben ezt üdvrivalgással fogadhatta, aztán úgy haladtak tovább, hogy megkerüljék Bál istenség szentélyét. Majd itt az erre a célra magukkal hozott áldozati állatokat levágták, tehát áldozatot mutattak be Bál istenség javára. Ott van egy ilyen kis medence, amelyben meg tudták mosni a kezüket, mégse vérben úszva járuljanak Bál istenség tekintete elé. És aztán itt a már nem létező lépcsősoron oda felhaladtak a szentélybe, és lerótták tiszteletüket az istenség előtt. Amikor 2017-ben kiűzték innen végleg az ISIS-t, akkor azt állapították meg, hogy bár nagyon-nagyon durva károsodást szenvedett a város, de talán mégsem annyira brutálisakat, hogy ne lehetne helyreállítani akár 98%-ig ahhoz képest, ahogy a polgárháború előtt kinézett Palmira. Reméljük, ez sikerülni fog a modern technika és az alapos, aprólékos munka következtében.
Hello. Jó van, okos. WC őrzője. لا بدي اصوره لبعيد. ما لازم تفضحيش كلهم. Ó, köszönjük szépen. Na nézzük meg ezt a kókuszgolyót. Ez nem is ilyen sima kókuszgolyó, hanem datolja van benne szerintem. Datoljás kókuszgolyó. Egészség. Ez meg kávé elvileg. Kis szír, uzsonna, innen. Megérkeztünk Homs városába, és most egy meghívásra ellátogatunk egy házba. Majdnem elfogyott, de ez a fatáír. Ilyen zátárral és ilyen csípős dologgal és hagymával töltött tészta, és kisütve. Úgy néz ki eredetileg. Oké, talán nem dől össze ez a kis állvány, amit ide hegesztettem, szóval jó estét Homsból. Újra itt vagyunk Homsban. Tegnap este már voltunk itt ebben a szállodában, csak aztán elűzettünk, mert túlfoglalás volt, úgyhogy így kikötöttünk ugyanabban a szállodában Crac de Chevalier mellett, ahol már egyszer voltunk pár nappal korábban. Onnan indult a nap, elindultunk Palmyra felé, útközben még falafelt is sikerült sütnünk egy helyen, aztán útközben érdekes volt látni egy csomó kiégett autó maradványt, illetve orosz katonai járművet is láttunk, később helikoptert is. Borzasztó volt látni az ISIS pusztítását, de összességében meg így is lenyűgöző Palmyra, és lehet abban bízni, hogy elég nagy százalékát sikerül majd restaurálni. Na de most újra itt vagyunk Homsban, nem maradt más hátra, mint egy termék bemutatóval a Mega Kólát bemutassam. Először is ne igyatok cukros üdítőt egyáltalán, este meg végképp ne igyatok semmit, cukros üdítőt főleg. És mutatom, mert kinyitottam, hogy itt még ez a régi módszerű nyitás van, tehát ami nálunk, nekem a gyerekkoromban ilyen volt még otthon is, hogy így le kell így tépni az egészet, csak ugye ez jó sok fémszemetet, hulladékot csinál, úgyhogy ez nem annyira praktikus, szóval mindent a nézőkért. Nagyon édes, olyan, mint a kóla szörp. Igen. Szóval kóla íze van. Vagy olyan, mint a kólás gumicukor. Kicsit olyan íze van. Meg annyira cukros is. Na jó. Oké. Szóval Homs. Holnap pedig Damaszkusz. Mutatom a szobám mennyezetét. Szép álmokat, gyerekek.